Hát kint kicsit olyan, mondanám azt, hogy gyámoltalanul áldogált, de ez nem igaz, de viszonylag kevés ismerősbe botlott bele. Nem tudom, hogy tisztában vagytok-e vele, hogy ki ül itt velem a színpadon. Úgy hívják az úriembert, hogy Franky Miller, és hogyha emlékeztek a C-blockra, a 90-es évekből, volt egy gargantuális nagy slágerük, mondjuk azt, hogy másfél, mert ugye a So Strung Out után a Time is Ticking Away fele akkora ugyan, de még az is sláger volt. Na ő az. Illetve hát a képernyőn nem láttuk, mert ugye ott ilyen rapper csávó volt, meg énekes csaj, de Franky csinálta a zenét, és egészen meglepő módon, teljesen váratlanul derült ki számomra is mindössze néhány hónapja, hogy 10 éve itt él Magyarországon. Úgyhogy ez a beszélgetés, ez most ilyen angol fog zajlani, de gyorsan fordítom is majd. So I was just telling that you've been living here for 10 years in Hungary. Take any of the mics that you like. 1, 2. There you go. So what brings you to Hungary? The love. A szerelem hozta Magyarországra. Ez egyébként gyakori. It happens to a lot of people. The love was at the beginning, but it ends, and so now it's the focus, the music, of course. A szerelem már véget ért, most már a zene a fókusz. Do you find Hungary a nice environment to work in? Mert hogy ez jogos a kérdés, hogy Magyarország olyan környezetet teremt-e, ami egy alkotó számára inspiráló. Does it inspire? Of course, totally. Budapest, for me, is one of the greatest cities of the world. A világ egyik legnagyszerűbb városa, Budapest. It's very nice, and it's good influence, and it's safe, and it's, yeah. Szép, biztonságos. So what are you working on these days? Mostanában mind dolgozik? A lot. At last I do a birthday song for the masses, not for a private person or whatever. Egy szülinapi dalt készített. We finished the new C-Block remix, Summertime. Comes on Radio 1 on rotation. Egy új C-Block remix, a Summertime, és a Rádió egy rotációban játsza. Also the new C-Block Weather, without rap, is a real... Pardon me? Weather. It's called Weather, the new C-Block singer. Okay, az új kislemezdal, a Weather. It's a pop song, nice radio-compatible pop song, without a rap. Ez egy commerce popdal rap nélkül. Yeah. If you're interested, you can listen on Duna Beats, that's my channel, YouTube. Duna Beats, ugye az a csatornája. Okay, these songs that you're working on, I mean, obviously you made a hit once, and so you could be called a one-hit wonder, I guess, for the masses. Ugye lehet, hogy a tömegek számára ugye egy slágeres előadó. Do you think, is it possible to make such a hit at all, not just for you, but in the world that you made, now it's what, 30 years ago, hogy lehet-e még ekkora slágert? That's my goal. With a Hungarian So you think you're never going to give up? Please? You're never going to give up? No. Soha nem adja fel? It's my work, and it's my goal to make a world hit from Hungary. Start from Radio 1, go out in the world. Tehát világslágert szeretne Magyarországról írni, és ugye a Rádió egyen indul, remélhetőleg, és aztán majd eljut a világra. But this is the way. I remember when the So Strong Out remix comes out, it has now 150 million views on YouTube. 150 millió megtekintésnél tart a So Strung Out-nak egy remixe a YouTube-on. Cookie start this song on not Radio 1, it was Music FM before Radio 1. Cookie kezdte a Music FM-en játszani. And that was the starter for the worldwide success. That's truth. Okay, do you think it's possible to make a hit with a Hungarian artist? Of course, you have to. Lehet-e magyar előadóval világslágert csinálni? This is something different between the German and the Hungarian system, but you have very nice artists like Kalai Saunders and Sora Urbani. Más a német meg a magyar rendszer, az, hogy Magyarországon is vannak nagyon jó előadók, Kálai Saunders, András és Urbán Sára a két kedvencet. They are pop singers. The voice is world class for me, but hogy világszínvonalú a hangja mindkettőjüknek. Sometimes not easy. But then mert hogy akkor miért nem világsztárok? Why aren't they superstars in the world? Please? Why aren't they superstars in the world? What's the missing ingredient? Mi hiányzik? Melyik az elem, ami hiányzik? I have learned to be not so direct in Hungary.
what we are in German. Megtanult, hogy ne legyen olyan That's the reason I don't want to. Magyarországon, ne olyan egyértelműen, szókimondóan beszéljen. It's their decision to make this way of music, and maybe, I don't know, maybe fresh artists are the better way at this time, and there are a lot. I meet all the schools in Page, in Debrecen. Lehet, hogy egy friss, egy új előadó sikeresebb lehetne. There are a lot technical good singers. És nagyon-nagyon sok technikailag jó énekes van. And we will see what the So you are working with several singers, több énekessel is dolgozol? Some singers from the school in Budapest. The guy is Balázs, blah, blah. I don't remember the second name because it was Balázs, complicated. a vezetéknéve nem emlékszik, egy nagyon tehetséges srác. So, okay, this is your goal, your dream, that something Yes. you want to prove to the world. Be akarja bizonyítani. Also go on with Z-Block as a pop group and start also Z-Block a new group for concerts. Also, that's what New faces with Yes, C-Blocks, yes. új arcokkal a C-Block újra turnézni fog. But no rap. És nem lesz, nincs rap. Because it's not so much in style anymore? Már nem annyira divat? No, for me it's not. It's American thing for me, not Ja, hogy ez ilyen nagyon amerikai. But then why did you have rap in the beginning? Because somebody has another opinion. It's my opinion. I don't like it. but then when you did the original, you put a rap Yes, of course. element in it because it was the thing. Now. It's changed now. Akkor belerakta, de most már máshogy gondolja. So, just out of curiosity, mert kíváncsiak vagyunk rá, hogy mondjuk egy ilyen slágerből, vagy mondjuk másfélből, tehát egy akkor sikeres produkcióból, mondjuk van még a jogdíjak, tudnak-e akkora bevételt produkálni, amiből mondjuk egy alkotónak akár évtizedeken keresztül stabil megélhetést jelent. Does a huge worldwide hit from the 90s, like the one you did with C-Block. There was more. There was more, but there's like 1.5 that was like totally huge, and a couple more smaller. And it's important that it was in the 90s. Fontos, hogy a 90-es It was another system in the 90s. Yes. Today we have Spotify and nem volt all igen, shit. Spotify, tök máshogy. Where But, Taylor Swift make billion of euros and the next make nothing. This is the problem. igen, Taylor Swiftnél is az egyik dal több milliót, aztán a következő is. But do those songs actually provide you with a stable income from rights and revenues still? Or did it for decades? I mean, we're not trying to, look inside your pocket, but just give us a general idea that having done big hits in the 90s, does that provide an artist Live. a sustainable living for at least many years? The question is if I can live with the income from the 90s. I'm not asking you if you can just live by it by itself, but is it still providing significant, and did it actually provide significant income for many years to come after you did it? Yes. The retro style is that what's working on. So it's still working. It's only the retro. Only the retro music is bring the money. Yes. Igen, azt mondja, csak olyan szinten, és az előző beszélgetéshez kicsit kapcsolódik is, hogy csak a retro, tehát azok a régi dalok, azok hoznak bevételt, de még a mai napig működik. The retro brings the Mercedes, and the new style brings the electro scooter. A retro az Mercedes hoz, az új dalok azok egy elektromos rollert. That's kind of what I was thinking. Out of the system. All the old people, they are old now, of course, remember the good times of the 90s. Of course, everybody knows what's the reason why the retro music is working. Azért is működik a retro zene, mert hogy az idősebbek emlékeznek a jó időkre. A 90-es évek a sok szempontból egy ilyen nagyon vidám időszak volt. So it's actually a little psychological. It's not just the music itself, but the memories it brings. Hogy nem csak maga a zene, hanem azok az érzések, emlékek, amiket felhoz az emberekben. Yes. The music is, in my opinion, on the border now. It's too much everywhere. You can get music for nothing, and túl sok zene van, bárhol, bármihez hozzá lehet jutni. But you're still trying to make new music. You want to make a hit with the new music. Ennek ellenére új zenével szeretne sikert. To have a commercial hook line with emotional singing, a good artist, it always will work. Azt mondja, hogy egy jó előadó, ha érzelmesen, átéléssel tud énekelni, és egy jó dal születik, akkor az mindig működni fog. Tehát, hogy bármilyen stílus jön, megy.
maybe this is the problem of some Hungarian producers. They want always to make new. I think no new. And when I say, let's make a video from the parliament or from the Hörsök, they say, no, 10 times Hörsök tere parliament. I say, yes, maybe here, but the world likes the Hörsök tere and the parliament. Az a baj, hogy az is probléma, hogy 10 videos from, always the same. Hogy sok előadó azt gondolja, hogy mindig valami nagyon újat kell, nem csak zenében, de vizuálisan is, és ő meg azt szokta mondani, hogy csináljunk klippet a parlamentnél, meg a Hősök terénél. Mire mondják, hogy hát az arról már annyi készült. Boring, maybe. Unalmas, igen, de ez csak Magyarországra igaz, mert külföldön nyilván óriási mennyiségű zenében nem készült, de az arányaiban meg pláne nem sok klip a Hősök teréről, meg a parlamentről, viszont külföldön ezek működnek, ezek a képek. So is that kind of like an idea that they should make videos with locations that are familiar, but with new music? This is a nice, and this is your dream. Nice city. A city with such buildings I never see. This is unbelievable. And for the Hungarians it's normal, but look at Germany. There is no one building like in Budapest. Only a little bit, maybe a little. But I told. Németországban azt mondja, hogy what were you saying about Germany? Sorry. The Germany is not so nice. Mert hogy német, as a country, you're saying that as a German? Yes. Németként mondja, hogy igen, ezzel lepődtem meg én is előzőkör, hogy németként mondja, hogy hát Németország nem olyan szép ország, mint But everybody see it. Magyarország. Everybody see it. És hogy tényleg van mit megmutatni Magyarországból. Search for Budapest in Google and look the photos, and search for Hamburg, Berlin, Munich. You have 3 good photos in Budapest. Budapestről rengeteg jó kép van, és a Hamburgról, Münchenről meg csak egy-két jó kép. That's another topic. Yeah, I told my friend we were at the parliament, and behind the parliament is a very big building. I don't know what it is. A parlament mögött van egy nagy épület. Nobody looked at the building. It's laying in the back, and all the igen, senki sem nézi meg. If this building was in Frankfurt, this was a world sensation. És hogyha ez az épület, amit mindenki csak, hogy ott van valami a parlament mögött, ha ez Frankfurtban lenne, akkor ez egy világszenzáció lenne, az épület. I don't know the name, what this building is. It's probably the old museum of folk history, which has now moved to the... Talán ez a régi néprajzi múzeum lett, de nem vagyok benne biztos. Okay, so like you said, you're still adamant on producing a hit in Hungary. So if anyone is interested, can they work with you? Mert hogy még elhatárt, mindenképp szeretne Magyarországról slágert csinálni, hogy az a kérdés, hogyha valaki szeretne vele dolgozni, akkor elérhető-e? Are you available to work with artists? Of course, I'm open. That's the reason why we were successful earlier. We were a family, not only one person, a big family. On the radio, on the record company. Az volt a lényege, hogy tulajdonképpen egy család voltak, ugye az előadók, a lemezcég együtt dolgoztak, úgyhogy ha valaki komolyan szeretne vele dolgozni, akkor esetleg akár írhat is nekünk info@djszövetség.hu, és akkor, hogyha tényleg komoly a szándék, akkor akár össze is köthetjük. Of course it's not easy as a non-Hungarian person, but I will see. Nem magyarként nem könnyű, de meglátjuk. And the last topic is, we kind of mentioned it a couple of times already, mert párszor ugye az előbb pedzegettük, hogy mennyit változott a zeneipar az elmúlt 30 évben. How much the music industry has changed in the past 30 years from, physical formats to digital, of course, a fizikairól a digitális formátumra, az egész felgyorsult. A korábbi beszélgetésekben már ugye a zenék minőségéről is volt szó, hogy most jobb, rosszabb, mint régen, ugye ez nyilván ez szubjektív. We've talked about before in previous discussions today about the quality of music, of course it's a subjective. Good. Quality is good. De hogy igen, tehát hogy a minőséggel ma sincsen baj, but it's how much more difficult it is to make it in the music industry today than it used to be 30 years ago. Hogy mennyivel nehezebb ma. I can say every day 100,000 new releases on Spotify. Naponta 100 000 új dal kerül föl a Spotify-ra. 3-4 years before it was 30 or 40,000. Now 3-4 éve ez még csak 30-40 000 volt. How many new songs came out in the 90s? I mean, there was no Spotify, but... In a month? In a month, maybe.
there was not a worldwide situation. Yeah. You have not a worldwide hit in the 1 month. It starts in one country and comes to another, to the next. Igen, ugye régen mivel nem volt ilyen világszintű platform, tehát nem lehet tudni, hogy Germany, we has not 1000 releases in the month. I think some hundreds. I don't know. Azt mondja, hogy Németországban egy hónap alatt nem volt 1000 megjelenés a 90-es években. Okay, and the last question, az utolsó kérdés, hogy valami nagyon bulvárt is tegyünk bele, vagy nagyon populárisat. Mit gondolsz Azaríáról? What do you think of Azaria? Here's the Azaria. Azaria. Mert hogy ő az, akiről most sokan azt mondják, hogy potenciálisan van esélye arra, hogy nemzetközi szinten is megvesse a lábát. Because a lot of people say that he is the first Hungarian pop artist in many years to have a real shot at making it internationally. Do you agree? Yes, maybe, of course. He fills up the concert halls in Hungary. Yeah, but he fills up a Hungarian concert hall. Does that make him destined for worldwide success? Tehát, hogy az, hogy 3-szor megtölti a Puskást, abból következik-e, hogy külföldön is van? He has the best chances, but he must make an international English song, of course. I think a Hungarian lyrics will not work in the Neki world. van a legjobb esélye, de ehhez angol nyelvű dalt kell csinálni. Mondjuk ez valószínűleg egyértelmű volt. Thank you very much. Thank you for coming, and I just told them that and of course we also have a live stream going on. So if anyone is seriously interested in working with you, they can contact us. And if it's or Dunabeats, a Dunabeats oldalon is lehet jelentkezni egyébként. Igen, az is egy jó megoldás. Hát nem feltétlenül kell rajtunk keresztül, abszolút nem akarunk mi ebbe benne lenni, mint szövetség, de ha valaki rajtunk keresztül, akkor összekötjük. So if anyone contacts us through us, I'm open for everything. Pass them over to you. Good luck and thank you for coming. Thank you for invitation. And enjoy the rest of your life here in Hungary. Szép estét. Köszönöm.